De szép napra virrattunk. Már megint itt vagyunk ezen a helyen. Kezdem egy picit unni. Madison mondja. Gyere ki, Paci! Hív a gazdám. Igen, Madison. Figyelj, szabadon szeretnélek engedni. Tényleg. Köszönöm szépen. Menj, de minden nap gyere vissza. Oké. Menj. Csodálom, hogy Madison elengedett. Nagyon szeretett engem. De mindegy, most előre meg kéne keresni a vadlovakat. Hát, ha látjuk őket, erre menni. Remélem, hogy látjuk. Hisz én onnan jöttem, én voltam a falka vezető, vagyis én voltam a vadlovak királya, és le kell pöfelnem aki most a király, de menni fog. Nem sokan lehet, hogy megtaláljuk őket. Mindig is utáltam az ilyen fákat, szúrósak. Nagyon fáj. Lehet, hogy mégis rossz ötlet volt. Nem, hogy fogok tudni kijönni a szúrós csalámból. Kijöttem. Ez jó sifa. A legendák úgy tartják, hogy itt temették el az anyukámat, meg az apukámat. Ők voltak a régi falka vezérek. Bár ez csak legenda, és amúgy is szerintem nem így történt, de mert anya meg apa meg él, úgyhogy csak nem tudnak róla, úgyhogy át akarnak csak várni. Patanyomokat látok. Azért szét kéne néznünk itt körül. Még pár évvel ezelőtt én még akkor 5 éves paci voltam. Itt rohangáltunk anyával, meg apával. Most is szeretnék oda menni, de a ménest senki se tudja, hogy mikor, mert hol van. Úgyhogy lehet, hogy egész Dél-Patát át kell járnunk ahhoz, hogy megtaláljam őket, de én akkor is meg szeretném őket találni. Nem a ménes tagla, ahogy nézem. Van rajta ilyen lábvédő cucc. Még mindig nem értem, minek kell.
Amúgy én vagyok a Veró. Sziasztok! De várja, ezentúl ki fog nekem menni adni. Csak vissza kéne menni Madisonhoz. Őt jobban szeretem. Remélem még idő előtt odaérünk, mert Madison a falkatag volt, hogyha nincs rajta lábvédő. Ilyen messziről nem látom. Úgy van, menjél is át. Remélem, hogy a falka az jó. Írtam, remélem, nincsenek fűre nagy bajok. Ami amikor még kiskoromban úgy volt. Egyfolytában ment a verekedés a falka miatt, hogy ki fogja irányítani a ménest, és ez egy arab telivér volt. Aj, régi szép idők! Miközben nézte a Veró a helyet, addig jött egy ló, egy szelídítő, és elfogta a Verót, és elvitte stevéhez beszelídítani. Áú, mit csináltok? Autóban vagyok, ez nagyon rossz. Hol vagyok? Hogy kerültem én ide? Meg vagyok, Veró. Ki vagy te? Én vagyok Steve. Te vagy az. Igen, én akartalak megvenni Madisontól, de ezt Madison meg nem engedte. Na, menj be az istálóba, Veró, és pihenj, mert megszelídünk. Na, még mit nem. Menjél, hogyha azt mondtam, jól van. Ide kerültem. Kár volt elmenni Madisontól. Ez így nem jó. Na, sziasztok gyerekek! Ennek a résznek megtalálhatjátok majd holnap, vagy holnap után a folytatását. Remélem tetszik ez az overós rész. És hogyha tetszik, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot végül. Így segítitek, így jelzik át nekem vissza, hogy csináljak még több részt. Sziasztok!